forrás fejlesztésekre. 70 milliárdot kapnak a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyebeli települések, mondta a miniszterelnökséget vezető miniszter a Nyírbogáti Általános Iskola tornatermének átadásán. 80 munkahely, több mint 50 millió forintos beruházással csomagolóüzemet létesített a zirci székhelyű Bedeco Kft. Tarpán. Gondolnak a jövőre, megalakult a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei klímaplatform, amelynek célja a környezetet érintő káros folyamatok csökkentése. A kormány stratégiai szövetségesnek és kiemelt partnernek tekinti Szabolcs-Szatmár-Bereg megyét, jelentette ki a miniszterelnökséget vezető miniszter a Nyírbogáti Általános Iskola tornatermének átadásán pénteken. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! Lázár János elmondta, a következő néhány hónapban a megyében, Nyíregyházán kívül 70 milliárd forintot oszt szét a kabinet a települések között. A nyírbogáti bölcsödések és általános iskolások műsorát is megtekinthették a meghívott vendégek és a település lakói a Vántus István általános iskola tornatermének átadásán. A mintegy 300 millió forintból központi költségvetési támogatásból felépített új létesítmény avatásán a miniszterelnökséget vezető miniszter elmondta, a kormány távlati elképzeléseiben Szabolcs-Szatmár-Bereg megyének az a feladata, hogy integrálja a környék magyarjait és azokat is, akik átmenetileg a határon kívülre szorultak és ott élik életüket. Kiemelte, a kabinet stratégiai partnernek tekinti a megyét, a települések között pedig 70 milliárd forintot fog szétosztani a kormány a következő hónapokban. Ezek az Európai Uniótól visszakapott pénzek, amelyeknek az a célja, hogy az itt élők életminőségét érdemben javítsa. A települési önkormányzatok pályáztak, Nyírbogátnak például jelen pillanatban 1,5 milliárd forint értékű pályázata van elbírálás alatt, de a többi önkormányzat is benyújtotta már először az elképzeléseit a kormány elé, utána pedig a pályázatát. A dolog lényege az, hogy a települési önkormányzatok között 1200 milliárd forintot osztunk fel országosan, és a települési önkormányzatok elképzeléseit fogjuk támogatni. Ezeknek a célja az oktatás, az egészségügy, a munkahelyek fejlesztése, és különösképpen az életminőségjavító beruházások megvalósítása, de az egésznek van egy gazdasági fókusza, tehát nyilván minden településen azt szeretnénk, hogyha minél több munkahely lenne, és minél több olyan munkaadó, aki adójával képes eltartani nem csak saját magát, hanem még az országban más polgártársainkat is. A miniszter által bejelentett pénzügyi fejlesztési csomag a 90 milliárd forintos keretösszegű területi operatív program mellett nyújthat pénzügyi segítséget a települési önkormányzatoknak. Vannak olyan közszolgáltatások, amelyek dobból nem finanszírozhatóak, ezekre ad lehetőséget számukra ez a pénzügyi csomag, akár a turisztikai fejlesztéseket nézzük, akár pedig más közszolgáltatásokat, infrastruktúrális munkahelyteremtő beruházásokat. Nyírbogát és környéke az utóbbi években dinamikusan fejlődött, elkészült a szennyvízberuházás, felújították a településen átvezető főutat, és elkészült ez a tornaterem is, mondta a térség országgyűlési képviselője az eseményen. Simon Miklós szavai szerint a miniszter által bejelentett támogatás további lehetőségeket teremt a község számára. Ez azt jelenti, hogy szeretnénk a munkahelyteremtés irányába elmenni. Mi is szeretnénk, hogyha ipari terület kialakítása is szóba kerülhetne. Nagyon jó a Nyírbátori Ipari Park, nagyon szeretik az emberek, de én úgy gondolom, hogy jó lenne, hogyha a térségben más település is kapna lehetőséget ipartelepítésre. Az eseményen elhangzott a testnevelés órákat eddig az iskola aulájában kialakított tornaszobában tartották meg. Az új és tágas tornatermet ezentúl bármikor használhatja az iskola 250 diákja. A régi tornaterem, ami ugye az általános iskolában foglal helyet, az egy nagyon elavult, régi, rossz konstrukcióban épült tornaterem. Az elhelyezkedésében pont az iskola közepén helyezkedik el az aula folytatásában. Mellette ugye az iskolában órát adó tantermek helyezkednek el. Maga a tornateremnek nincs megfelelő szellőzése, megvilágítása, tehát mindenképpen ráfért egy új tornaterem az iskolánkra. A Nemzeti Köznevelési Infrastruktúra Fejlesztési Program első ütemében országszerte 24 településen, több mint 100 tanterem, 25 tornaterem, 24 tanúszoda beruházás és 5 komplett iskolafejlesztés valósul meg. Több mint 50 millió forintos beruházással csomagolóüzemet létesített a zirci székhelyű Bedeco Kft. Tarpán. Az élelmiszeripari vállalkozás 80 embernek ad munkát és táplálék kiegészítők csomagolásával foglalkozik.
Az üzemet csütörtökön látogatta meg Magyar Levente, a külgazdasági és külügyminisztérium államtitkára, aki elmondta, hogy a kormány kiemelt figyelmet fordít a magyar-ukrán határ két oldalán működő vállalkozások támogatására. Az egyik étrendkiegészítő termék csomagolására ragasztják fel a címkéket a dolgozók a tarpai üzemben. Az 1984-ben alapított élelmiszeripari vállalkozás egy profiltisztítás után kezdett el bérgyártásban foglalkozni a táplálék kiegészítők előállításával. A tavaly novemberben létesített tarpai üzemben pedig a termékek csomagolását végzik a dolgozók. A kézierős munkavégzést igénylő csomagolási tevékenységekre, a humán erőforrás megtalálására egyre nagyobb nehézségeket okozott számunkra, mivel hogy Veszprém megyében 3,2% alatti munkanélküliséggel számolunk, és elég sok üzem funkcionál a térségben, nehezen találtuk meg azt a humán erőforrás állományt, akivel a fejlődést le tudjuk követni, és ezért vetődött föl, hogy esetleg kárpátaljai magyarokkal, vagy a térségben dolgozó vagy nem dolgozó humán erőforrással próbáljuk bővíteni ugye a kapacitásunkat. A település polgármestere bízik abban, hogy tarpa fejlődése nem áll meg, erre pedig a fejlesztési tervek jelenthetnek garanciát. Fontos lenne számunkra, hogy ez az elmúlt 3 hónap, amely felgyorsult ezzel a csomagoló üzemmel és a élelmiszeripari tevékenységgel, nagyon fontos lenne, hogyha egy ilyen 2000 négyzetméteres csarnokhoz hozzá tudnánk jutni, hiszen ezt a munkaerő igényt, a 80 fős munkaerő igényt, amely ugye elsődleges munkaerő piacról szól, fel tudnánk tolni 150-160 főre. És azt gondolom, hogy ezzel kezdenénk elérni a 2018-as évre azt, hogy a településen a közfoglalkoztatás mellett megszűnne a munkanélküliség, hiszen ez a cél, ezért dolgozunk. A gyárban tett látogatása alkalmával a külgazdasági és külügyminisztérium gazdaságdiplomáciáért felelős államtitkára hangsúlyozta, tarpa térségében és a határ túloldalán Kárpátalján is számos lehetőség van a fejlődésre. Ehhez a kormány 3 évre 30 milliárd forintos támogatást nyújt az ukrajnai megyének. 2016-ban hirdettük meg Kárpátalja gazdaságfejlesztési programját. Ez egy hatalmas történelmi léptékű fejlesztés, mintegy 30 milliárd forintnyi kerettel gazdálkodunk, és a 3 év alatt, tehát 16-17-18 vonatkozásában kerülhet felhasználásra ez a keretösszeg, amelyből minden túlzás nélkül azt mondhatjuk, hogy Kárpátalját hosszú távon fenntartani képes fejlesztések valósulhatnak meg, elsősorban is az élelmiszeripar tekintetében, de természetesen azokat az ipari vállalkozásokat is nagy arányban támogatni kívánjuk, amelyek 1000 szám nyújtanak munkahelyet az ottani magyaroknak. A térség országgyűlési képviselője kiemelte, a Bedeco Kft. Nagy számban alkalmazott női munkavállalókat tarpai üzemében, ez pedig példa lehet a többi vállalkozás számára is. A női foglalkoztatás az különösen nehéz, hiszen nagyon sok vállalkozásnak kevésbé van szüksége nőkre, kevésbé van szüksége szakképzetlen női munkaerőre, és ez ezért is külön öröm számomra. Én bízok abban, hogy ez a példa, ez ragadós lehet. Tarpán a tervek szerint egy gyümölcsfeldolgozó is felépülhet a jövőben, amint egy 1,5 milliárd forintos beruházás megvalósításáról csütörtökön egyeztettek a kormány, a térség és a település képviselői. Megalakult a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei klímaplatform, amelynek célja a környezetet érintő káros folyamatok csökkentése. Ilyen például a szélsőséges időjárás kialakulása, vagy a folyamatos átlaghőmérséklet növekedés. A megyeházán tartott első szakmai megbeszélés kiemelt feladata a napenergia használat népszerűsítése volt. Az országban első között alakult meg a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei klímaplatform, amelyet az Európai Unió környezeti és energiahatékonysági operatív programja támogat. A projekt célja az energetikai korszerűsítés, a szemléletformálás és a helyi klímastratégiák kidolgozása. Utóbbi koordinálását mindenhol a megyei önkormányzat végzi. Az ő feladatuk, hogy felkészítsék a helyi közösségeket, civil szervezeteket és települési önkormányzatokat a klímaváltozás okozta teendőkre. Láthatóak ennek sajnálatos módon a napi jelei is, a mindennapi tapasztalatainkban is időjárási szélsőségek jelentek meg az életünkben, és más egyéb furcsaságok, amit talán korábban nem tapasztaltunk. Ezekre a folyamatokra történő felkészülési stratégiáit dolgozzuk ki ezeken a megbeszéléseken, workshopokon, amit a program keretében tartunk. Nyilvánvalóan másfajta tanulmányok is készülnek, olyan fajta műhelymunkák, amelyekből aztán egy megyei klímastratégia és egy országos klímastratégia is születik majd a folyamat végén.
A Klíma Platform 18 hónapon át dolgozik, majd ez idő alatt különböző workshopokat tartanak annak érdekében, hogy felmérjék a megyében a negatív elemeket. Ilyen például az évről évre csökkenő talajvíz és a globális felmelegedés. Az első szakmai megbeszélés fő témája a napelemek és napkollektorok használatának népszerűsítése volt. A lakosság körében azért is lehet kevés azoknak a száma, akik beruháznak az energiakorszerűsítésre, mert hazánkban magas a környezetvédelmi termékdíj. Ha a lakosok kapnának visszanemtérítendő támogatást, akkor biztos nagyon sokan tennék fel, még nagyon gyerekcipőben jár a lakosság, amit hogyha a kedves nézők körülnéznek a megyénkben, akkor elsősorban önkormányzati, illetve állami intézmények tetején látják a napelemeket, és bizony-bizony csak kevés házon van napelem vagy napkollektor, ami a lakosság tulajdonában van, viszont az jó hír, hogy vagy visszanemtérítendő, vagy visszatérítendő 0%-os támogatás keretében az idén a lakosok is pályázhatnak majd erre. Az első szakmai megbeszélésen Kiss Ferenc, a Nyíregyházi Egyetem rektor helyettese előadásában kiemelte, a klímavédelem globális probléma, ami ellen helyben kell megoldást találni, hogy a következő generációk egy élhetőbb világban éljenek majd. Felkészült a Magyar Szocialista Párt a 2018-as kormányváltásra, hangzott el a párt nyíregyházi sajtótájékoztatóján. Legény Zsolt kiemelte, a különböző közvéleménykutatások adataiból kiderül, a társadalom változást szeretne a politikában. Jelenleg 4 millióan élnek a létminimum alatt hazánkban, tette hozzá az országgyűlési képviselő. Ennek az aránynak a javítása lenne az egyik kiemelt feladatuk a választások után. Köztársasági elnök jelöltet állítunk, miniszterelnök jelöltet állítunk, és van egy olyan programunk, amellyel azt gondoljuk, hogy akár ebben a megyében is a legégetőbb problémákat, a szegénység felszámolását, az oktatást és az egészségügyet rendbetéve valóban a jobb életreményét tudjuk adni a magyar társadalomnak. A Magyar Szocialista Párt készen áll erre a feladatra, a felkészülésünk jegyében, ahogyan említettem, tehát a programunk is arról szól, hogy hogyan tudjuk ezeket a problémákat megoldani. Jéketelepülés polgármestere Kovács József csatlakozott a Jobbikhoz. A korábban független polgármester a Jobbik színeiben képviseli a 700 fős települést a jövőben, hangzott el a párt sajtótájékoztatóján. A Jobbik országgyűlési képviselője, Gyüre Csaba azt mondta, egyre növekszik pártjuk önkormányzati közössége. Azt szeretnék, ha a következő helyhatósági választásokon a település vezetők kétharmada jobbikos lehetne. A Jobbik Magyarországért mozgalom 2003-as megalakulása óta folyamatosan bővülésen megy keresztül. Minden apró lépésnek örülünk, és nagyobb lépésnek is örülünk, és most különösen üdvözöljük azt, hogy Kisvárdai térségben, közvetlenül a Kisvárdai választókerület székhelye mellett Jékén lesz egy jobbikos önkormányzatunk, illetve hogy Kovács József polgármester úr belépett a Jobbikba, és ezzel tovább bővül egyrészt a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei, másrészt az országos jobbikos polgármesterek tábora. Feloldották a részleges látogatási tilalmat február 24-én a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei kórházak és egyetemi oktató kórház nyíregyházi telephelyén. Így újra szabad a látogatás a Józsa András oktató kórház és a Sóstói úti kórház valamennyi gyógyító osztályán. A fehérgyarmati és vásárosnaményi telephelyeken továbbra is érvényben marad a részleges látogatási tilalom. A kommunizmus áldozatainak emléknapja alkalmából az utolsó magyar hadifogolyra emlékeztek Nyíregyházán. A részletekről hamarosan szólunk, előtte nézzük a híradó további témáit. Megvédte fedett pályás bajnoki címét Bakosi Péter. A nyíregyházi magasugró 219 cm-es teljesítménnyel szerezte meg az aranyérmet a budapesti országos bajnokságon. Bakosi a jövő hét végén a belgrádi fedett pályás Európa-bajnokságon képviseli majd a magyar színeket. Vasárnap ismét hazai környezetben lép pályára a Nyíregyháza Blue Sharks. A férfi kosárlabda NB1B 17. fordulójában a kék cápák az Óbudai Kaszások csapatát fogadják. A mérkőzés 16 óra 30 perckor kezdődik a Continental Arénában. ben esett hadifogságba, és több mint 53 év orosz fogság után 2000-ben térhetett haza családjához Toma András, az utolsó magyar hadifogoly, aki Nyíregyházán halt meg 79 éves korában. Sorsa emlék mindazoknak a családoknak, akik hozzátartozói a kommunizmus áldozataivá váltak. Hangzott el a kommunizmus áldozatainak emléknapja alkalmából tartott nyíregyházi ünnepségen.
Az emlékezők koszorút helyeztek el a családi ház falán. A nyíregyházi önkormányzat és a megyei kormányhivatal képviselői politikai pártok nevében, illetve intézmények képviselői is elhelyezték az emlékezés virágait. Az egykori hadifogoly testvére arra az időszakra emlékezett, amikor testvére hazakerült és még néhány évet eltölthetett velük. Nagyon boldog vagyok, hogy azért, hogy még mindig nem felejtették el az emberek, hogy a sírjára is visznek idegenek virágot. És hát még mindig nagyon fáj az elvesztése. Minden rá emlékeztet, akárhogy is szeretné az ember elfelejteni, ezt nem lehet. Annyira boldog volt velünk, hogy nekünk ez olyan öröm, hogy amit mi megéltünk. Megvédte fedett pályás bajnoki címét Bakosi Péter. A nyíregyházi magasugró 219 cm-es teljesítménnyel szerezte meg az aranyérmet a budapesti országos bajnokságon. Bakosi a jövő hét végén a belgrádi fedett pályás Európa bajnokságon képviseli majd a magyar színeket. Nem szakadt meg a 2012 óta tartó sorozat, Bakosi Péter megvédte fedett pályás bajnoki címét, megszerezve hatodik elsőségét. A szabadtéren is négyszeres bajnoki magasugró, a budapesti OB-n 2 méteren kezdett, majd a 208 cm következett. A 2.15-öt elsőre ugrott a nyíregyházi fiatalember, aki a 219-en harmadszorra jutott át. A 2.22 ezúttal soknak bizonyult, de Péter így sem elégedetlen az eredménnyel. A lehető legjobb formát akartam mutatni, ugye bármilyen ez egy magyar bajnokság is, jó eredménnyel szerettem volna nyerni, és nyertem is viszonylag jó eredménnyel. Az megelőző versenyek azok inkább felkészülési versenyek voltak, mivel ott még edzésben, nagyon sok edzés végeztem el, nagyon sok munkám volt, ugye, és azok a versenyek fáradtan versenyeztem, ahhoz képest egészen jó eredmények. Most kezdünk el könnyíteni, ezen a héten még lesz egy verseny, és jövő héten Európa-bajnokság. Péter edző édesapja szerint a magasugró jó formában van, és a kontinens viadalig hátralévő időben még javulhat is a forma. Folyamatosan javuló teljesítménnyel versenyről versenyre jött föl Péter. Ez a 219 cm-es eredmény azt gondolom, hogy elfogadható. Sokkal több van benne, nagyon jó forma van, úgy érzem. Kisebb technikai problémák vannak még a nekifutás végén, de azt gondolom, hogy ezt az Európa-bajnokságig megpróbáljuk kijavítani. Bakosi Péter a hétvégén meghívottként rajthoz áll a junior országos bajnokságon, majd a jövő hétvégén a belgrádi fedettpályás Európa-bajnokságon képviseli a magyar színeket a nyíregyházi magasugró. Vasárnap ismét hazai környezetben lép pályára a Nyíregyháza Blue Sharks. A férfi kosárlabda NB1B 17. fordulójában a Képcápák az Óbudai Kaszánsok csapatát fogadják. A mérkőzés 16 óra 30 perckor kezdődik a Continental Arénában. Már csak 6 forduló van hátra a bajnokság alapszakaszából, így egyre nagyobb a jelentősége minden egyes mérkőzésnek. Mivel a bajnokság átszervezése miatt csak az első 4 hely valamelyikének megszerzése garantálja a másodosztályú tagság meghosszabbítását, nagy a harc az élmezőnybe kerülésért. A Nyíregyháza Blue Sharks jelenleg a 4. helyen áll, és a Kékcápák minimum ezt a helyezést szeretnék megőrizni, sőt, előrébb is lépnének a tabellán. Ehhez viszont hazai pályán nem szabad botlaniuk Búcséknak. A vasárnapi ellenféllel szemben amúgy is van törleszteni valója a nyíregyházi csapatnak, mivel ősszel az óbudaiak 17 pontos győzelmet arattak otthonukban. A HEP kupában szerzett bronzérem és az oroszlány ellen mutatott játék minden esetre bizakodással töltheti el a pályaválasztót. A HEP kupában szerzett bronzérem mindenféleképpen egy pozitív töltetet ad a csapat teljes munkájának, de azért egy kicsit meg is kell oldanunk azt, hogy a földön maradjunk, hiszen ez egy bizonyos teljesítmény, ezen túl vagyunk, a következő fronton kell megállni a helyünket, és ezek ugye a bajnoki küzdelmek, és az Óbuda egy olyan csapat, akinél ugye vereséget szenvedve fűthet minket a visszavágásnak a vágya, hiszen az egy nagyon fájú vereség volt, és úgy gondoljuk, hogy az a mi hibánkból történt. Szeretnénk megmutatni, hogy ez valóban így volt, és jobb csapat vagyunk, mint ők. Nem lesz könnyű, azóta igazoltak egy amerikai légióst is, akinek a munkája azért sokat lendített a csapat teljesítményén, de azt hiszem, hogy nekünk ebben a formában és ebben a tudásban akkor is hazai pályán győznünk kell. A héten a játékosok jó hangulatban végezték az edzéseket. A csapat fiataljai ugyan csütörtökön és pénteken egy szombathelyi soproni túrán vesznek részt junior bajnoki kötelezettségük miatt, de ez nem befolyásolhatja a vasárnapi teljesítményüket.
Jó reményekkel várhatjuk a hétvégi meccset. Elég összeszedett most a játékunk, és az Óbuda ellen ezt hasznosítani kell, mivel elég jó védekezésük van, és erre kell készülnünk. A Nyíregyháza Blue Sharks óbudai kaszások mérkőzés vasárnap 16 óra 30-kor kezdődik a Continental Arénában. A forduló további párosítása a következő: Miskolc Békés, Tiszaújváros Mavsz 2, Eger Salgótarján, Hódmezővásárhely Debrecen és Nagykőrös Budapesti Honvéd. A pálya használhatatlansága miatt elmarad a vasárnapra kiírt Kisvárda Masztergút Szolnok NB2-es labdarúgó mérkőzés. A csapatok már meg is egyeztek az új időpontban, a tervek szerint március 24-én pénteken pótolják majd a találkozót. Híradónk végén nézzük a legfontosabbakat még egyszer röviden. A kormány stratégiai szövetségesnek és kiemelt partnernek tekinti Szabolcs-Szatmár-Bereg megyét, jelentette ki a miniszterelnökséget vezető miniszter a Nyírbogáti Általános Iskola tornatermének átadásán pénteken. Lázár János elmondta, a következő néhány hónapban a megyében Nyíregyházán kívül 70 milliárd forintot oszt szét a kabinet a települések között. Több mint 50 millió forintos beruházással csomagolóüzemet létesített a Zirci székhelyű Bedeco Kft. Tarpán. Az élelmiszeripari vállalkozás 80 embernek ad munkát. Az üzemet csütörtökön látogatta meg Magyar Levente, a külgazdasági és külügyminisztérium államtitkára, aki elmondta, a kormány kiemelt figyelmet fordít a magyar-ukrán határ két oldalán működő vállalkozások támogatására. Megalakult a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei klímaplatform, amelynek célja a környezetet érintő káros folyamatok csökkentése. Ilyen például a szélsőséges időjárás kialakulása, vagy a folyamatos átlaghőmérséklet növekedés. A megyeházán tartott első szakmai megbeszélés kiemelt feladata a napenergia használat népszerűsítése volt. A Kölcsei Televízió híradóját látták február 24-én pénteken. Friss hírekkel legközelebb hétfőn este várjuk majd Önöket. Hétvégén pedig heti hírösszefoglalónkat, a Krónikát láthatják. Tudósításainkat természetesen elérhetik weboldalunkon is. Én köszönöm szépen a figyelmüket, viszontlátásra! Holnap napos időre számíthatunk, a Kárpát-medence fölött hideg front vonul át, majd mögötte szombaton szárazabb, de hidegebb levegő áramlik térségünk fölé. Az éjszaka folyamán még erősen felhős lesz az égbolt, majd hajnalban kiderül az ég, számottevő csapadék nem valószínű, a szél északnyugatira északira fordul és estétől mérséklődik, reggelre általában -2 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben kevés gomoly felhő, sok napsütés várható, csapadék nem lesz, az északnyugati szél időnként még megélénkül, de a maihoz hasonló erős szél már nem lesz jellemző. Délutánra 7 fokig emelkedik a hőmérséklet, hidegfronti hatás van térségünkben. Az Atlanti-óceántól Észak-Kelet-Európa felé vonuló ciklonok hideg, illetve meleg frontjai gyakran érintik a szárazföld belsejét is, így térségünket is. A következő egy hét során emiatt változékony időre van kilátás. A hosszabb, rövidebb napos periódusok mellett többször megnövekszik a felhőzet, vasárnap, majd szerdán többfelé számítani lehet majd esőre, záporra, keddig pedig erősödik a nappali felmelegedés, a hét közepén azonban átmenetileg több fokkal visszaeshet a hőmérséklet.